falvakban marasztul, élt az óperenciás tengeren, egy gyönyörű szép palotában, egy gyönyörű szép királynő és egy király. Egyszer a királynő így szólt a királyhoz. Királyom, királyom, drága egyetlen királyom, szólj a kocsisnak, a mindentudó kocsisnak, a nagytudású kocsisnak, fogja be a lovakat a hintóba. A hintóba! Jó, kis, én iszol, drágám. Ekkor a kocsis, ez a nagytudású kocsis, ez a mindentudó kocsis a lovakat befogta a hintóba. A kocsis, miután befogta a lovakat a hintóba, jó, fölült a bakra, és elindult az erdő irányába. Akkor a királynő azt mondja a királynak, királyom, királyom, drága egyetlen királyom, szólj a kocsisnak, a mindentudó kocsisnak, jó, hiszik, mert eltévesztett a ló, eltévesztett, jó, én tudok ki, Tibiki, mintáj mellettem ne dugd be, mert sűrűen fognak inni. Szóval ekkor a kocsis, ez a nagytudású kocsis a lovakat befogta a hintóba, hiszik a kocsis, mert eltévesztette, mert pattantál. Kocsi meg a kocsis nem ugyanaz. Most várjál, most még nem iszom. Jó, egészségedre. Igen, egészségedre. Szóval akkor a kocsis, ez a nagytudású kocsis, mindentudó kocsis, miután befogta ezt a négy lovat a kocsiba, elindultak kocsikázni. A kocsikázás és a kocsi nem ugyanaz, iszik mind a négy hölgy. Csak kocsi, de a kocsikázás. Na jó, ekkor a király, nő, nő, királynő, iszik a király, iszik a király. Töltsétek már, hölgyek, hát gyorsabban egy picit ír. Szóval ekkor a király azt mondja a kocsisnak, kocsisom, kocsisom, mindentudó kocsisom, ezeket a lovakat le kéne cserélni négy új lóra. Négy újra? Az nem ti vagytok, de négy ló vagytok, jó? Tisztak a lovak. Hát a lovak, a négy új ló, az nem ti vagytok. Ekkor a kocsis azt mondja a király nőnek. Nőnek! Jó, iszik a gyorsabban egy kicsikét, nézd csak, ide, ide is, ide is, ide is. Ó, hát ez így lassú, a detilikével, ez így akkor nem tudjuk befejezni a műsort. Kérem szépen, szóval a király azt mondja a kocsisnak. Kocsisom, én lecserélem neked a négy lovat, iszik az egy bal első ló. Négy új lóra! Új lóra, azok nem ti vagytok, már hátult úgy, nem baj, te iszol. Miután a hintót lecseréljük négy új, egy új hintóra. Új hintóra, azok nem ti vagytok. Jó. Igyatok, itasd őket, gyorsabban egy kicsit. Akkor a király azt mondja a királynőnek. Királynőm, királynőm, drága egyetlen királynőm, én benne vagyok abban, hogy a kocsist, ezt a mindentudó kocsist, ezt a nagytudású kocsist, és a kocsit, lecseréljük egy új kocsira. Új kocsira, azt nem ti vagytok, isztok, egészségedre. Nagyon jó. Iszik, mint a szivacs. Ez az. Ekkor a kocsis felszállt a kocsira. Kocsira! A két hölgy, két hátsó iszik. Ígyatok, csajok, ígyatok egy kicsikét. Ekkor a kocsis felszállt a hintóra. Nagyon jó. Észrevette, hogy a jobb első ló és a bal első ló sántítanak. Ekkor a kocsis leszállt a kocsiról. Oda ment a bal első lóhoz, és megnézte a patáját. Visszaszállt a kocsira, miután nem tapasztalt semmit. Iszol. Iszik a kocsis. Hát eltévesztette. És tovább hajtott a kocsival. Ekkor a kocsis észrevette, hogy a bal hátsó ló, bal első iszik, nem iszol, bemozdultál. Nem szabad bemozdulni még az sem. Újra sántít. Visszaszállt a hintóra, és azt mondja, így van, iszol leveli, így áll egy kicsikét, mert nem ittál még ma semmit. Nagyon rossz a hangulatod egy kicsit, jó? Nem baj. Szóval levele. Szóval a kocsis azt mondja királynak. Királynőm. Királynőm. Drága egyetlen királynőm. Most már a kocsit. A kocsit? Iszik a kocsi. Iszik a kocsi. Iszik a kocsi. És a lovakat? És a lovakat? Mondta, hát a lovakat. Hát van bólak. Isznak a lovak. Nagyon jó. Isznak a lovak. Visszafordítom a palota irányába, mert a hintó és a lovat és a lovat iszik, dupán iszik azt, dupán iszik, így az. El fognak ázni a fellegektől. Ekkor a kocsis, ez a nagytudású kocsis
Ülj már le. De te mindig állsz. Jó az asszonynak. Ez a mindentudó kocsis, ez a nagytudású kocsis, miután visszért a palotába, a lovakat behajtotta a kocsiszínbe, a kocsit pedig iszik a drága. Nem, van így áll még egy kicsit. Jó, hogy nevettünk ebben a játékban, vannak iszik. Betolta a kocsiszínbe. A király, és a... mondom, a király iszik. És a királynő fölment a palotába. A kocsis, ez a mindentudó kocsis, ez a nagytudású kocsis nem volt berúgva, ezért jó hajtotta a lovakat és a hintót. Kedves vendégek, az én mesém is tovább tartott volna, hogyha ebben a mesében nem lett volna négy fantasztikus ló, egy fantasztikus kocsis, egy gyönyörű szép király, nő, iszik, iszol, iszol, iszik a király, iszik a király. Hiszik aki, az öröncsé, nem baj. És egy nagyon-nagyon szép hintónk. Köszönöm szépen. Nagy tapsot hadd kérek a lovaknak, a kocsisnak, a királynak, a királynőnek, és ennek a gyönyörű szép hintónak. Emelin már jól van. Nagyon jó. Hát tisztelt, kedves vendégek, most pedig indulna a buli, de úgy fogunk, hogy az asztalon...